kibufogó, nem láttátok? Ah, basszus. Hol hagytam el? Itt ahogy jöttünk ki? Hint után, ugye hidon a bajt, figyeld, ma meleg. Köszi. Ah. Hú! Letölt ez a szart. Letölt, és leszakadt. Áj! Itt is meleg. Forró. Na jó van, se baj. Köszönöm szépen. Hello. Leszakadt a kibufogó. Ott leálltam. Ott van amoda, onnan gyalogoltam vissza. Köszi! Köszi! Akkor annyit megköszönnék, hogy tegyük már be a kocsitokba, én hazamegyek, azt utána elmegyek a terembe, mert így nem tudom elvinni a motoron. Köszi, hello!
Csak ez már azért túlzás. Kicsit felráztuk tokajt, mi? Nagyon durva. És ezzel a kékkel lesz vége.